Hajnali szekerezés. Utasi Józsefnek. Mentünk a roppant ég alatt, társunk volt már a pirkadat, a lovak sörénye felett a fény cigány kerekezett. Az út mellett sok szarkaláb, csak csattogtak a lópaták. Az ostor vígan lebegett, sodronya vágta az eget, s míg szálltunk a mezőkön át, köszöngettek a nyurgafák. És bennem a sok gondolat, akár a szekér, úgy szaladt. A görcsbe rándult szabadság, a kálvinista konokság, a szem a hajnal hajlatán, ő ült mellettem, nagyapám, s a kinyílt tág határ előtt kezembe adta a gyeplőt. Harag. Az önzés butító dögszagát hordja a szél, szemünkre hájogott tapaszt, csak az nő bennünk, amitől összeroppanunk, zsugori szívünk csak zsugorodni tud, reményeink undok alkuk, s minden alkunk megalkuvás. Tükrünk már szégyelli arcunkat, elpirul. Ez az egészség jele, mondják az ostobák, cicomázzuk magunkat a mának, képzelve azt, hogy van még emberi arcunk, vérünkkel is megcsaljuk a jövőt, miközben, mint a kártyavár, dől össze bennünk hazánk. A szerelem balladája. Te voltál versem virágzása, a fájdalmak útja hozzád vezet. Elapad mosolyom forrása, ittam csókodat, verejtékedet. Egy fuxusért azt mondtad, ég veled, homlokot holdja, már nem enyém, míg tébolygok, szakállam megered, november hava vágtad felém. Nem kértelek a számadásra, kínjaim odván darázslik szemed, kancsal vágyat hújjon a sárba, fullasszon értem az emlékezet. Vedd észre versem, ez örök jelet, dallá lesz a megcsúfolt remény, s mert szívünktől sorsunk rendeltetett, november hava vágtad felém. Mit ér a csók, ha nincs virága? Az ölelés, ha csupa rémület? Benned szárad el szívem ága, késemből kihull minden gyűlölet. Szerelmet tán csak a pénz, úgy lehet, s meggörbülhetek dalt zengve én, árverezik már rég a lelkedet, november hava vágtad felém. Ajánlás. Vedd szavaimat, mint a kenyeret, hadd ropogjanak fogad hegyén, mennyei mágján égnék el veled, s november hava vágtad felém. Karácsonyi szonett. Jeges vájúban mosakszik a hold, szelek kocogtatnak ajtót, ablakot. Szerelmünk hajdan ringó bárka volt, vadívű csípőd, hogy kápráztatott. Havazik bennem szakadatlanul, fájdalmak éneke budjan ajkamon, s míg testem, lelkem a földbe simul, hull rám az ég, mint foszló virágszirom.
elfeledem mind az árulókat. Meggyújtok lassan egy égi csillagot, árvizek, bűnök hová sodortak. Betlehem felé sírva ballagok. A jászolnál tudom, te is ott leszel, s könyörgő két karom ott majd átölel. Szilveszteri szonett. Mint beomló barlang, olyan lesz a múlt, gyémántbányánk a hű emlékezet. Ellobban ez az év, hogy belénk fakult, új év poharán tündöklik kezed. Szemembe hökkensz, szomjazlak lobogva, véremben vérzel, csordulsz szívemen, felizzik tüdőm fagyos csipkebokra, ficánkol érted, vad lélegzetem. Itas csókjaiddal, nézd, hogy szomjazom, gyolcsokba takard ifjúságomat. Törékeny mosolyod, mint a hatalom, fegyelmez, lázít, békít, fosztogat. És csillag csendül, forog az égi rét, új hold bontja ki szerelmünk köntösét. Zúzmarás őszi szonett. Az ősz előtt lehajtom fejemet. Mit nem érthetek, maradjon titok. Szőlőkerén a halál ered meg, lüktetni lágyan, mégis áhítok. Ledől a nap, és támad a sötét, ringnak a rétek, a tört nádbugák, botorkál csak a fáradt öröklét, úsznak a fellegek, mint a kutyák. Kötfolyók partján ül a nyugalom, égi súlyoktól lassul meg a vér, dermedten állva hallom, hallgatom, a kintornás fagy Verklie zenél. És nyílik a föld, húz az ős erő, csontom csontoddal, ott lent összenő. Karácsonyi séta hóesésben. A 80 éves Csóri Sándornak. Járom a hófoltos halmokat, ezüstkérgű lomtalan fák rácsain, feketén tűnődnek a varjak, és a baglyok kunyhói felett a vacsora csillag megtündököl. Enyhíti szívem mérgezett gyászát, a derek, havak, zúzmarák hatalma, a remete csend és a vezeklés a hasogató szélben. Szitál a hó, lassan fehéredik a táj, minden indulatom a havak pihéivel a sebzett földre száll. Ó, mi titokzatos az ember elmullása! Cipelem a fáradt férfi sorsot, szívemben megváltás sóvárgó gondok tűnődnek a kínok örvényei felett, és vadkoromból megmaradt régi romok csendesítik vérem. Talpam alatt megrecsen a föld, a poklok malmaiban őrlik a csontokat. Csak megyek, mint Isten elhagyott pásztora, mellkasomban harangok kondulnak, és földre szállt állatangyalkák gyűlnek körém. A holdsugáron indulnának már a 3 királyok, de még várják, hogy a gyermek Jézus megszülessen bennem.
Egy régi kútnál. Serfőző Simonnak. Íme a kút, miből egykor nagyapámmal ittam, ostorán a vödröt rángatja a szél, ajkunk nedvét arról már rég a világba futta szét. Nincs itt se csorda, se gulya, se csürhe, víz sincs a kútban, mélyén csak békák üngetnek, kőgyűrűin csupasz csigák építnek hazát, s nem tekingett tükrébe a nárcisz lelkű nap. Ó, hányszor néztem meg itt gyermekarcomat, láttam mögötte felhők suhanását, minden felhőn elszállt egy-egy boldog gondolat. Ha e kútba néztem, a szemembe néztem, és vágyaktól fuldokló szívemig leláttam. Most, mintha szívem se lenne. A rétből is mi lett? Kócsaktól is elkerült, száradó, remegő vidék. Ó, hol vagy te is, nagyapám? Az égfír hangját lassan meglebbenti a vörhenylő messzeség. Könyörgés. Hát nem adsz békét, Istenem. Szüntelen hiába kérem. Keservesen kereshetlek a keserű vaksötétben. Körém fontad az éjszakát, hogy holtomig folytogasson. Haragodtól nem véd már meg ember, se ájtatos asszony. Meggyújtom a cigarettám, de nélküled az sem éghet. Vagyok, aki vagyok, mondtad, szabad, rettentő ítélet. Én nélküled csak por vagyok, miként por lesz majd a testem. Ha szétnyílik a ma függöny, Uram, ne felejts el engem. Írlak téged. Mennyi csillag van az égen, leskelődnek a sötétben. Alattuk fák hajladoznak, esti szellők elcsopognak. Ki a dalhoz szegődött el, annak az Isten is ének. Így vagyok én veled, Uram. Verset írok, írlak téged. Istennek csillaga. Titkon omló szívem már meg nem épülhet, éltemet megóvó falaim ledőlnek. Fényem a szerelem, árnyékom a bánat. Úgy kell immár élnem, mindenben meglátlak. Hűséget fogadtam, szolgája a dalnak, lobbanó szívemben éreztem, a dal vagy. Szerettelek nagyon. Nem jól szerettelek. Véreddel a vérem egyé nem lehetett. Elhibáztam. Önvád s fájdalom átkasújt. Istennek csillaga vagyok, amely lehult. Titkon omló szívem már meg nem épülhet. Éltemet megóvó falaim ledőlnek. Kezedről álmodik kezem. Kezedről álmodik kezem, szép ifjú kezedről, és elhalkul bennem a bánat. Nem tudok szólni, mert elhagyott a szó. Fuldoklásomból feltörő sóhaj száll utánad. A sírást már régen elfeledtem. Férfi vagyok, kit nem a nap, hanem a gondok súlya érlelt. Megtöröm életem,
és megkínállak véle. Fogadd el, mint a legegyszerűbb ételt. Levél Tóth Krisztinának. Drága barátném, Kriszta, de régen mondtam a versed. Sárvár lombjai közt csorgott akkor a hold. Sáppad fényedben sáppad bús fényem, az arcod volt gyönyörű vigaszom, gyászoltam nagyapám. Fodros fellegek úsztak a reszketeg alkonyi égen, zöld láng lett a szemed, éged benne a nyár, és körülöttünk összeborultak az ágak, a vágyak, csak te meg én álltunk, két remegő ragyogás. Ó, hova tűnt el tegnapi kedvünk, szép vacogásunk? Fényünk elkomorult, arcunk éjbe merül. Mégis a szívünk hajdani álmok hős paripája. Bordánkon doboló, táltosként ügető. Mert aki ég, azt küzdeni hívják égi huszárok, dallá válik a vér, kardá lészen a vers. Krisztina hősnőm, szép szavaidban fényes arany van, hárfád életet ad, pengetsz isteni húrt, s mint amikor Zsoltárhoz templomi orgona búg fel, úgy búg dallamod is, míg csak kínoz a kín. Sáppad a sok kis gnóm, ha a tollad mesteri művét látja, hogy égre repül, mindig a fény fele tör. Hátulról döfnek mind, úgy kritizálnak a torzak. Már nem elég magyaros, nem vagy jó hazafi. Ünnepet ülnek a kocsmák kurvult verseit ontva, írván egy pici sort, töltvén jópofa sert. Álmuk a hírnév, csak hadonásznak a tollal a gőkben, mondván, költő mind, aki részegen ír. Hogy dübörögnek? Ám te csak írjál, Krisztina hősnőm. Áll Magyarország még, éneked érte ragyog. Vasárnapi virágének. A szerelem halálszele, szíven ütött fák levele, űzött ütem, bomló forma, pogányromok sziklatornya. Égkelyhébe mártott rózsa, ölbe hulló kenyérmorzsa, szelek anyja, szikrák tánca, felhevülő csizmák ránca. A szerelem boldog pokol, kígyók nyílnak bugyraiból, varanykoccan kávájára, sárkányvérgőz a párája. Mivé lettem, mivé lettél, elevenen szétégettél, nincs szívednek búvó helye. Belepusztulsz a semmibe. Tihanyi szögdelő. Esengő énekemtől támadnak vadszelek, szívemtől megáradnak folyók és tengerek, ajkamtól lángra gyúlnak éjek és nappalok. Vérünknek szép hevétől árnyékunk is ragyog. Búcsúzó téli szonett. Reszket a bokor, mert elszállt a madár.
törékeny szára zizegve remeg, így hűvös remegés lehet a halál, ha szétég bennünk mind a rettenet. Eltűntél íme hulló életemből, jegekkel karcolt minden pillanat. Hiányod átdöf, mint a mérgezett tőr, arcod varázsa pupillámba fagy. Íved még itt lüktet ujjam hegyiben, csókod emléke zsongva fölriaszt, tavaszt kerekít földrengető szívem, jaj, rácsok közt is te adtál vigaszt. Sorompókon túl ragyog fel szemed. Ennyi volt? Ennyi. Elvégeztetett. Balassi strófák úrnapján. Leginkább Zsuzsannát, előtte Júliát tiszta szívből szerettem. Vétkemnek miatta, kemény hangom mia, Zsuzsanna is elreppen. Én pedig megtörvén, csontjaimban égvén, álok kínoktól verten. Szívem csúf hamuvá, fázós fájdalommá kucorodik fészkében, lehult bennem a nap, hűvöslő hold alatt, élek számüzetésben. Iszabba roskadok, hazátlan sorvadok, megragyog gyermekségem. Kettészelt utamon isteni oltalom Máriát elém kérte. Folyók felbuzdulnak, egek megújulnak, felizzok én is érte. Kibillent hegyeket, megszédít réteket, ha villan két szép térde. Míg össze nem törnek, sírba nem gyötörnek, remélem hű szerelmét, amivé vétettem, csak ő benne leljem, adja meg az magos ég, villám sújtottan is, lemészároltan is, csak hogy vele élhetnék. Esti séta nélküled. Nélküled ez a domboldal, oly sivár, hűvös és idegen, a repedező árnyak is oly társtalan feketék, mintha nem is itt kódorognék, hanem valahol a Himaláják hájogos, hófötte csúcsain, a földanya egekhez simuló hatalmas homlokán, hol a gomolygó idő oly jeges méltósággal terül el, mint egy kivénhet komondor halott gazdája mellett. Témfergek csatakos szélben, mérgezett fagyban, nem zilálja szét bennem semmi sem, sejtjeimben is örvénylő, szüntelen hiányod. Minden gondolatom körötted csobog, éhemtől a veszély sarjodozik bennem, s ahogy kallódok tőled egyre távolabb, annál inkább tündökölsz te, rabtartó bánatom árnyéka fölött. Most kényed kedved szerint bánhatnál velem, mégis bűzölgő szakadékot vágtál közénk, s gőgöttől hevülten nevetsz vesztemen. Ó, milyen csillapíthatatlanul reszkedtem érted, dideregtem életem felkínálva, s ahogy csak megízleltelek, minden barbár ösztön bennünk tündökölt. És íme egyetlen parázna szó összeroskasztotta adventi ragyogásunk.
egyetlen, téged nem vízhangzó szavam. Gyomtatom szerelmünk hajdani vidékét. Hol vagy? Merre vagy? Kérdezem. És hirtelen eltűnök a tájban, mert ragadozó gondolataimmal már a kőszáli sasok fészke fölött lépegetek az eretnek hold felé.